A mezőségi szorványoktatási program keretén belül 2010-ben elkezdődtek a Szamosújvári Magyar Tannyelvű Elméleti Liceum létrejöttéhez szükséges munkálatok. Az iskola 2016. szeptember 12-én nyitotta meg kapuit 13 alsó és 8 felső tagozatos osztály számára. 2017. május 24-én került sor az első végzős osztály ballagására, melyre mi is ellátogattunk. Pár szóban meséljen nekünk a kezdeményezésről, hogy indult ez az egész? Hát 10 évvel ezelőtt kezdtük el ezt a projektet. A célunk az volt, hogy a Szorvány Kollégium mellett egy modern iskola is épüljön fel. Az iskola pedig természetesen a szamosújvári gyerekek számára is. Az itten magyarul tanuló diákok 3 iskolában, 4 épületben jártak eddig is oktatásra. Végül 10 év munka után a tavaly sikerült befejezni, a tavaly szeptember 12-én nyitottuk meg ezt a tanévet, és nagy elégtételünkre szolgál, hogy most egy év után útjára bocsáthatjuk az első végzős generációnkat. Milyen visszhang volt a tanárok, tanári kar részéről, vagy a diákság részéről, akár szülőktől így az első év után? Hát végül is meglepetésre, mert nehezebb évre számítottunk. Gördülékenyen ment a tanári kar összerázódása, a gyerekek beilleszkedése az új körülményekbe. Végül is mindenki csak nyert, mert a tanárok végre együtt, egy intézményben dolgozhattak, és tervezhették ennek az intézménynek a sajátos arculatát, és dolgozhattak azon, hogy lassan az intézmény modern hátterei keretén belül kiépüljön egy modern oktatási rendszer is. A diákok pedig nagyon gyorsan birtokba vették az új tereket, és talán ők azok, akik a leglátványosabban jelzik azt, hogy mire van még szükség, mi az, amivel meg vannak elégedve. Kérem, hogy meséljen az idei évről, milyen tanévnek könyvelik el az idei évet? Nagyon izgultam azért, hogy a tanári kar összefogjon és összekovácsolódjon. Ezek a fenntartásaim végül is nem voltak megalapozottak, ugyanis a tanári kör első perctől kezdve nagyon jól kollaborált, 3 intézményből jöttünk máskülönben, de ez abszolút nem vevődött észre. Nagyon jól kollaboráltak, egy nagyon jó tanári gárda kovácsolódott össze, és hogy is mondjam, egy nagyon szerencsés igazgatónak nevezhettem magam, mert a kollégák végül is annyira beletanultak a munkájukba, hogy már félszavakból is értjük egymást, nem kell nagyon sokat magyarázzak, nagyon könnyű őket vezetni. Milyen a diákság, milyen a hangulata az iskolának? A diákok nagyon kreatívak. Rengeteg extrakurikuláris tevékenységet szerveztek, és le is vezettek. Már első héttől kezdve elmondták az elvárásaikat, például azt, hogy iskola rádiót szeretnének. Sziasztok, egy picit érdeklődnék róla, hogy mikkel foglalkoztok az iskolán belül. Hallottam, hogy van iskola rádió, illetve diáktanácsotok, kicsit meséljetek róla. Hát én a diáktanácsnak vagyok egyik tagja, és az iskola újságba írok. A diáktanácson belül különböző tevékenységeket szerveztünk idén. Volt Mikulásvásár, most diáknapokra készülünk, szervezünk, jövő héten lesznek a diáknapok itt az iskolába. Kicsit mesélj akkor az iskola újságról, mikről szoktatok írni? Hát az iskola újságnak én vagyok a főszerkesztője, és holnap kéne megjelenjen a legelső száma, vagy holnap, amire nagyon büszkék vagyunk azért, mert mindenhonnan az egész évi tevékenységről írtunk, különböző riportokat, képeket készítettünk, interjúkat, és ennek a folytatása az egy diáknapi külön kiadás lesz, ahol többek között interjú a Bagosi Brothers Company-vel, és stb. Ilyen dolgok, amik mit történtek a diáknapokon. Arról szeretném kérdezni, hogy az elmúlt egy év elégséges volt-e arra, hogy az iskola szellemiségét megtestesítsék? Igyekeztek azokat az értékeket felmutatni, hasznosítani, amelyeket a különböző településekről hoztak magukkal. 28 településről vannak diákjaink mezőségszerte, és az a célunk, hogy ezeket mind egységes egészé formáljuk. Azt hiszem, ez a híd is, amit mögöttem áll, rendkívül erőteljes szimbolikus tartalommal bír, ugyanis pontosan a szellemiség szempontjából az lenne a célunk, hogy hidakat teremtsünk
kulturális szinten, hidakat teremtsünk a nevelés szintjén, hidakat teremtsünk az emberség szintjén, hidakat teremtsünk közösségek között, hidakat teremtsünk a város különböző intézményei között, és úgy érzem, hogy sok sikerben volt részünk ebben az évben. És köszöntöm is a stúdióban az egyik interjú alanyt egyébként, aki megszólalt a riportunkban, Kis Csenge diák, illetve Szilágyi Lórán diák, és fordított sorrendben megyünk, illetve tanárnő maradt utoljára Mihály Réka, angol-magyar szakos tanárnő. Köszöntelek, hogy befáradtatok a stúdióba. Kilencedikes, ugye, és te vagy a főszerkesztője. Igen. Ennek a lapnak, ami, mert ugye azt nem mondtam el, hogy egy lap is indult. Itt van az előbb fogtam a kezembe, csak mielőtt a kamerák bekapcsoltak, a tanárnő visszakérte. Én meg is mutatnám, egy lapnak az első évfolyam első számát fogom a kezembe. Az a neve, hogy Böngésző. És megkérem a kollégáimat, hogy közelítsenek rá. Ma került ki a nyomdából. Igen. Ha nem tévedek, hogyan született meg ez az újság? Hát elsősorban miután az iskola megnyitott a kapuit, úgy éreztük, hogy szükséges, hogy minden felületet kihasználjunk arra, hogy kommunikációt teremtsünk a gyerekekkel, illetve hogy ők is megmutathassák tehetségeiket, mert legalábbis szerintem és a kollégáim nevében is beszélhetek, mindenkiben van valamilyen fajta tehetség, ha nem is mondjuk matekből vagy román nyelvből, de van, és akkor erre találtuk ki, vagy így jött az ötlet, hogy készítsünk egy újságot, azaz, hogy a gyerekeket bevonjuk egy ilyen jellegű munkába. Miért pont most? Ugye valahogy egy iskolának kicsit kétszer van a születésnapja, egyik ugye a tanévnyitó, de hogy most volt az első ballagás ebben az iskolában, úgyhogy valahogy igazából most vált iskolává, amikor az első évfolyamot így kibocsátotta magából, és most született meg az újság is. Ez így volt betervezve, vagy csak egyszerűen most gyűlt össze rá a pénz, vagy egyáltalán most lett rá panipa is? Igazából így visszagondolva örültünk, hogy így sült el az egész, nem így volt betervezve, többször szerettük volna megjeleníteni, de azért örülünk, hogy végül így sikerült, mert itt tényleg egy egész éves munkának a gyümölcseit ott láthatjuk a lapokon. Kissé olyan is, mint egy ilyen összefoglaló, ahol tényleg az egész éves tevékenységünket le tudtuk írni, azaz le tudták írni a diákok, be tudták mutatni, és még a ballagó diákokról is került így be fotó. És akkor most kérdezem a főszerkesztőt, miért fontos szerintetek egy iskola újság egy iskola életében? Miért gondoltátok úgy, hogy nektek már pedig kell egy iskola újság? Hát elsősorban azért, hogy tájékoztassuk a diákokat az iskolában zajló eseményekről, és második sorban, hogy hát itt tehetségek is vannak ebbe az iskolában, és ezeknek a tehetséges diákoknak az írásait, meg interjúkat vettünk tőlük, hogy ezt is megmutassuk az újság keretein belül, hogy ők mit tudnak. Szerintem pedig ez ilyen összekovácsoló dolog is, mivel egymásról olvashatunk, egymásról tudhatunk meg dolgokat, megismerhetjük jobban a másikat. Ez egy kicsit a Facebook, ugye, még nem volt Facebook, addig nem írtuk ki magunkból a dolgokat, aztán utána meg jobban megismertük egymást, így megismerhetjük egymás hobbiait, illetve hogy ki hogyan ír egyáltalán. Igen. Amúgy az is kérdés volt, ne haragudj, ha még akartál valamit mondani, hogy ragaszkodunk a papírformátumhoz, vagy inkább egy online felület. És akkor úgy döntöttünk, hogy igen, ragaszkodunk a papírformához, mert ezt évek múlva is elő lehet venni. És azt lehet mondani, nem ilyen jó verset írtam. Né, ez is történt az iskolámban. Nem biztos, hogy a mindenféle más ilyen a felületet vissza fogunk görgetni, megnézni, hogy nem is tudom, 9-ben én mit csináltam, vagy az iskolában mi történt. Ha nem tévedek, a tanárnő nem tanítja a középiskolásokat, hogyan talál hangot velük? Hát nagyon egyszerűen és nagyon könnyedén történt mindez, mert hogy nagyon nyitottak voltak felém. Így nagyon könnyen megtaláltuk a hangot. A suli rádióban is benne vannak, a szerkesztőségből többen is, ők is. És akkor azt is én kezdtem úgymond irányítani, bár ott igazából nincs olyan nagy munkája egy tanárnak, de ott kezdtünk el ismerkedni, és akkor így jött az újság ötlete. Mivel én is 9-12-ben részese voltam a mi szerkesztő csapatunknak, így akkor azt mondtam, hogy én szívesen vállalnám ezt a... Hát meg volt már a know-how, hogy hogyan kell egy ilyet lebonyolítani. Igen, még akkor is, hogyha akkor én is csak egy-egy cikket vállaltam be.
Én azzal büszkélkedhetek, hogy láttam a suli rádiótokat is, hát most már az újságot is akkor, amikor én ezelőtt egy héttel vagy két héttel Szamosújváron jártam, akkor ez még nem volt meg. Ellenben megtekintettem a földszinten a suli rádiótokat. Az mondjuk ingyen működhet, mert ugye amennyit beszéltek, annyi van. Ezt viszont ki kell nyomtatni. Ki támogatja a kiadást? Hát... Ezt azért is kérem, mert rajtad van egy olyan póló, ami nekem nagyon ismerős, az a logó rajta. Igen, hát szerződést kötöttünk a Fehér Holló portállal, mivel úgy gondoltuk, hogy ez egy jó dolog, mivel ők már egy elismert portál, és ezáltal minket segíthetnek, új dolgokat mutathatnak, taníthatnak, és az iskolában történő dolgokat pedig nagyobb körben kiterjeszthetjük ezáltal. Uh-huh. És meg szeretnénk köszönni a támogatást is, amit felénk nyújtanak. Ti, ugye ti voltatok az első 9. osztály, aki itt kezdte a tavaly, hát a tavaly, ami most volt néhány hónapja, ugye? Elrepült. És igen, hogy elrepült, minap tájékoztattunk arról, hogy ugye az első iskolanap, és már a maturandusok el is ballagtak, ti vagytok az első 9. osztály, aki ott végzett. Milyen volt beköltözni ugye új iskolába? Érdekes. Elsősorban azért, mert mi csak most csöppentünk bele a liceumi életben, és egy teljesen új iskolának lehettünk az első növendékei, úgymond. És hát érdekes volt, és szerintem nagyon jó volt, hogy mi ezt megcsinálhattuk, és hogy ilyen lehetőségek nyíltak, mint például az újság, meg a rádió, és stb. És közben szólnák, hogy nagyon jó ez, hogy nagyon sok lehetőségünk van kibontakozni, hogy mondta Csenge, iskola, újság, rádió, diáknapokat is szervezünk, és mi is 9-esen ezekben benne vagyunk, és szerintem... Jó, hogy ilyen fiatalon már elkezdhetjük ezt. Mivel kezdtétek a diák élet megszervezését, mi volt az első lépések? Mert ugye egy teljesen tabula rasa volt az iskola, hagyományok nélkül. Hát az első ilyen rendezvény úgymond a gólyabál volt, amin ugye mi nem vettünk részt, de utána pedig jött a karácsonyi vásár, ez ilyen nagyobb rendezvény volt, úgymond mindenkinek szólt, az iskolatagjainak, hát, és ez volt az első, amit a diáktanács szervezett. Mennyire támogató a tanári kar, most tőletek kérdem, mennyire támogató a tanári kar a kezdeményezéseitekkel kapcsolatban? Nagyon támogató, mindenben benne vannak. Képvileg a tanárnő, ön tényleg mondunk neki egy ötletet, és azt mondja, hogy akkor ezt csináljuk meg, és rengeteg tanár így gondolkozik. Nem is hiszem, hogyha van olyan tanár, aki ebben minket ne támogatna, akármiben, amit mi kigondolunk, és jó ötlet persze. És nagyon lelkesek, és van bennük egy ilyen lendület, hajtanak minket, párszor, mikor így elassulunk, akkor jön a tanárnő, hogy gyertek, meg kell a cikk. Uh-huh, uh-huh. Ez nagyon jó hallani diákoktól, azt mondják, hogy a tanárokban van lendület. Én úgy gondolom, hogy egy ilyen új iskolánál, hogyha már tényleg minden ingyen megadatott nekünk, akkor kell is egy ilyen lendület, mert ha nem, tehát lehet nekünk okos projektorunk, okos táblánk, ha nem, mi nem teszünk semmit érte. Épp ezen lepődtem meg, hogy nagyon modern egyébként az iskolátok, tehát hogy olyan lehetőségek adottak ott, ami hát Erdélyben úgy járva erre-arra nem sok iskolában adatik meg a diákoknak ez. És az előbb említetted, hogy még mire készültök, diáknapokat mondtál, ha nem tévedek, és itt van is néhány plakát. Ez az idei diáknapos plakát, és első plakát. És első diáknapok. És azt is hangsúlyozom, hogy első év és első diáknapok, úgyhogy nem kis dolog. Hát egy ilyen kis közösség egyik este így kiült városban egy kávéra, és így milyen jó lenne csinálni egy diáknapokat. És akkor ott gyorsan egyből összeírtuk, milyen a tervek, mit szeretnénk, hogyan. És akkor ezzel fordultunk a tanárikához, az igazgatónőhöz, és nagyon nagy szeretettel fogadták. Nem nehéz ez így? Mert ugye becsöppensz egy nagy múltú iskolába, mondjuk ott már ki van alakulva, minden készen kapsz, mindent te, hát hogy mondjam, alakítod is, de igazából te aderálódsz ahhoz a stílushoz, a suli újságnak a stílusához, illetve mindenhez. És akkor itt kaptatok egy teljesen, amint az előbb is mondtam, egy teljesen friss épületet, újat, szépet, de hogy itt mindent ti kellett, hogy ha csináltatok diák életet, volt, ha nem csináltatok, nem volt semmi, mert nem voltak elődök, akik a régebbi osztályok, akik ezt kitalálják. Nem volt ez így nehéz? Hát pont azt beszéltünk, mikor jöttünk, hogy más iskolákból a 9-esek már becsöppennek, mindenkinek megvan a maga szerepe.
Hát szerintem ez jó dolog, mivel úgymond mi építhetjük be az iskolát ilyen programokkal. Uh-huh. És ez nekünk is jó, és az iskolának is szerintem. Te miért vállaltad egyébként el a főszerkesztőséget? Hát nem tudom, szerettem volna, vagyis szerettem ezt az egészet, így a koncepciót, azt, hogy akkor főszerkesztő leszek, amikor már meg volt választva, és utána hát gondolkoztam azon, hogy vállaljam el vagy ne, de örülök, hogy elvállaltam, mivel tényleg olyan, egy olyan, hát... Egyébként azt lehetem, hogy megkérdezik, csak ezt csinálod, kaptam, igen. Egy csak ezt csinálod vagy úgy van egy ilyen mag, aki mindent szervez, rendez, suli újság, suli rádió, diáknapok. Hát van egy ilyen csapat, aki tényleg mindenben benne van, és ő, az a csapat, az tényleg mindent szervez, és szerintem jó, hogy legyen egy ilyen csapat, és az is jó, hogyha fog bővülni majd, vagy hogy így adjuk tovább. Ez jó, szóval kiültetek a városban egy teraszra kávézni, zseniális kávézási lehetőségek vannak egyébként, és azt mondtátok, hogy akkor legyen már egy diáknap. Milyen lesz ez a diáknap a programjáról, hogyha mesélnétek nekünk? Nagyon vagány, ezt hangsúlyoznám. Mivel első, ezért kezdők vagyunk, és próbáltunk innen-onnan tapasztalatokat szerezni. Igen, hát köztük olyan program van, hogy sportnap, vetélkedők, városvetélkedők, méta, számháború. Stand-up comedy, karaoke. És a városvetélkedő, méta, ezekről hogyha... A városvetélkedő az egy kétnapos vetélkedő lesz, úgymond. 50 feladatot fognak kapni a csapatok, és azt teljesíteniük kell. Ez olyan kissé bugyuta feladatok lesznek, hogy gyertek pizsamába iskolába. Vannak jók és rosszak is. Azért soltottam egyet, mert a tanár Ikar is benevezettem. És van egy program a suli újságban, azt szeretnénk, hát hogy... Hát tényleg nagyon támogatóak a tanár Ikar veletek szemben, meg úgy, hogy is mondjam, elnéző is, és minden egyéb. Igen, és még stand-up comedy, ugye soroltad ott... Igen, táncmaraton, egy 5 órás táncmaraton szervezünk. Uh-huh. És akkor a záró... A diáknapok záró koncertje az pedig a Bagosi Brothers Company lesz, amit hát nagyon örülünk, hogy elvállalták, és szerintem ez egy nagyon jó indítás ahhoz, hogy mi jövőre és azután is meg tudjuk szervezni a diáknapokat. Kinek szól ez a diáknapok? Ki a célközönségetek? Hát most, hogy mondod a Bagosi Brothers Company, szerintem messzibb városokból is el fognak látogatni Szamosújvárra, ugyanis nagyon menő, nagyon húzó név. Igen. Igen, hát a diáknapok elsősorban az iskola diákjainak szólnak, de itt a szerdai este a koncert, és utána az after party a Rez Music Show jóvoltából, ez nyitott, és mindenkinek szól, akit érdekel. Így van. Nos, hát ezek szerint Szamosújváron zajlik az élet ma, éppen egy nemzetközi néptáncfesztivál a TÉK Alapítvány szervezésében. Ha jól tudom, ti ebben is részt vesztek, milyen programok vannak? Hát odaadom elsősorban a... Jó, akkor megmutatom a plakátot, mert nagyon sok plakáttal érkeztetek. Hát, igen. Valamelyik kollégám, aki esetleg meg tudja mutatni a kamerával, igen? Hát ez a néptáncfesztivál néptáncról szól, és lesz gálaműsor, meg a gyermek néptánc gyermektalálkozó is lesz, a gyermekek fel fognak lépni délelőtt, délután pedig mi, a táncosok, és az, hogy mindenféle, minden helyről jönnek, és mindenhonnan képviselik ezt. Illetve a már most kézmelyes vásár található. Igen. Mennyi időnként fogjátok ezt a suli újságot kiadni egyébként? Reméljük minél többet. Milyen időközönként? Ja, milyen időközönként? Hát először úgy gondoltuk, hogy fél évenként adjuk ki, aztán hogyha tudjuk és jól megy, akkor hónaponta is esetleg, de ez majd. És hogyha oda tesszük magunkat. Illetve most már úgy fellelkesültek a diákok, hogy azzal az ötlettel is, vagy ketten, vagy úgy többen is, na, amikor leültünk, akkor arra gondoltunk, hogy jó lenne akkor a diáknapok után is egy ilyen nagyon gyors kis kiadványt szerkeszteni, hogy a diáknapok eseményét is összefoglaljuk. Én remélem, hogy jövőben, hogyha itt ülünk, akkor már nagyon sok ilyen újságot foghatunk a kezünkbe. Mihály Réka tanárnak, Szilágyi Lórántnak és Kis Csengének köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat és befáradtatok Kolozsváros stúdiónkba. Köszönjük.